és Bianca 30-án lebetegedett, és a szilvesztert ágyban kellett töltenie. Ezen a ponton felmerült, hogy válasszam-e a jó barát megoldást, mondjam le a partit és inkább legyek vele, de addigra már túlságosan belelovaltam magam a tökéletes szilveszterbe, így meghoztam az este első rossz döntését. Persze, miatt elég ramatyul is éreztem magam, de gondoltam, nem baj, nincs még veszve semmi, amikor felütötték csúf fejüket a további bakik. Erikináról kiderült, hogy csak éjfél utánra tud jönni, Mátékat meg az utolsó pillanatban elhívták máshova, és ők pedig hűtlen módon kitalálták, hogy nyugi, csak benéznek, aztán az éjféli kocintársra már nálunk is lesznek. Hajnali 5-re értek haza. Na de ne szaladjunk ennyire előre. Mi hárman nem igazán akartunk ott maradni, így jött a második rossz döntés. Így hát célba is vettük Máté fura barátai még furább barátainak fura buliát, és olyan este 10 tájékán bele is vetettük magunkat a szomorú, magányos emberekkel és irreálisan bőséges hányásokkal telt éjszakai buszok varázslatos világába. Az út egy ideig eseménytelenül telt, míg nem olyan 40 perc után eszünkbe ötlött az a mindenképpen előremutató gondolat, miszerint Holarákban vagyunk. Csak hogy érzékeltessem, innen indultunk, ide tartottunk, és kb. Itt szállhattunk le kétségbe esetten a buszról. Máté egyik fura barátja ekkor ismét zseniális ötlettel gazdagította az eddig nem túl eredményes estét. Srácok, mi ezt lesétáljuk. Lefagy a lábam! Olyan jó egyórás gyalogtúra után nagy nehezen vissza is vergődtünk a civilizációba, ahol Kristóffal és Erikkel meghoztuk az első nem teljesen csapnivaló döntést.